Szerintem ne lecafacázzunk, kapcsoljuk is be. Zseniális! Sziasztok! Ez itt az összeraknak következő része, amiben, mint láthatjátok, az előző 2 héten már megismert V8-as motort fogjuk közelebbről szemügyre venni működés közben. Az intro előtt már előttem igazából a lényeget, hogyan is mozog ez a bestia, de nem bírtam ki, muszáj volt ezzel kezdeni a videót. Szerintem ez az eddigi főművem, ennél komplexebb, komolyabb készletet még sosem raktam össze, úgyhogy még egyszer köszönöm az Engine Do It Yourself-nek és egyben az Engine Do It Yourself shopnak, hogy a rendelkezésemre bocsátották ezt a csodát. Igazi kihívásokkal teli építés volt. Na de másszunk is bele a részletekbe. Még mielőtt rátérnék konkrétan a modellnek az elemeire, azelőtt néhány szót azért ejtenék a motorról, ami egy Holden V8-as Supercharged szívómotor, egy benzines verzió. Supercharged az azt jelenti, hogy tehát feltöltővel, vagy mechanikus kompresszorral rendelkezik. Ez egy 8 hengeres 4 ütemű, alulvezérelt, felülszelepelt, tehát OHV, Overhead Valves a jelentése motor. A Holden motorokat Ausztráliában gyártották 1969 és 2000 között, hogyha jól emlékszem. Tehát már egy jó 24 éve nem gyártják őket, és ez egy igencsak pontos replikája az eredeti motoroknak. Nézzük meg, hogy milyen részei vannak, szerintem haladjunk alulról felfelé. Legalul találjuk itt középen a főtengelyt, vagyis a forgattyús tengelyt, amihez ugye a dugattyúk csatlakoznak. 8 dugattyú, ugye hengerenként egy. Fölötte van a vezérműtengely, vagyis a bütyköstengely, amiből ugye ezek a tolókarok kiindulva a szelepeket mozgatják. Hengerenként 2 szelep van, egy szívó és egy kifújó. Remélem, hogy jól mondom a dolgokat, ha nem, majd kijavítatok kommentben. Sok mindennek utána néztem, mert annyira azért nem mozgok otthon ezeknek a motoroknak a mechanikájában, de azért nagyon nagy hülyeségeket igyekszem nem mondani. De ugye visszatérve, itt van akkor a bütyköstengely, és magát ezt a tengelyt a főtengellyel, itt a vezérmű lánc fogja össze, itt a vezérmű fogaskerekével együtt, és ugye ez a kettő összekapcsolódik, és akkor így mozgatja együtt. Az elejére is ide fel kellett rakni egy nagyobb láncot, egy szíjat, erre a 3 külön elemre, és így hajtja meg együtt a forgattyús tengelyt, a bütyköstengelyt, valamint itt fent, itt rejtőzik ebben maga a feltöltő, a Supercharger. Itt fent láthatjuk a különféle szellőzőket, amiket ez a piros elem sor, ha mondhatjuk így, kapcsol össze, itt a lenti résszel, ezzel a motorral, és ugye az nyitja, valamint zárja ezt a részt. Még itt hátul kapott helyet ugye ez az elem, ez a gyújtás elosztó, tehát a disztribútor. A készlet ez 2 motorját, plusz ugye az elemtartó, ez a kisebb egy medium motor, ez pedig egy large motor, és akkor mindkettőt össze lehet kötni ezzel az elemtartó irányító egységgel, amiben egyébként 6 darab 2 ás elem kellett. A készlet összeszerelési folyamata az nagyjából majdnem ugyanaz a sorrend, mint ahogy bemutattam. Először a bütyköstengelyt kellett megcsinálni a szelepekkel, utána jött a forgattyús tengely a dugattyúkkal, ezt összeraktuk, utána kellett felépíteni a feltöltőt, majd jött a teteje, a szellőzőkkel, végül hátul jött a gyújtáselosztó, majd itt oldalt ennek a mechanikája, és a láncokat is a legvégén kellett felhelyezni. A modell gyönyörűen működik, egyetlen egy negatívumot tudnék felhozni, hogy a 2 motort egyszerre párhuzamosan azt már kicsit nyűgösen kezeli ez az irányító egység. Tehát, hogyha egyszerre dugom rá mindkettőt, akkor belassul, és alkalmanként sajnos meg is áll. De egyébként, hogyha mindkettőt rádugom, akkor ennek így kell működnie. Látjátok, felül is szépen nyílnak, forog, aminek forognia kell, alul felül dugattyúk mozognak, feltöltő iszonyat gyorsan pörög, nekem ez nagyon tetszik.
valamint majd a hátulján mindjárt megnézzük, a gyújtás elosztó részben is mozog az egyik elemsor. Viszont én most inkább külön mutatnám meg a részeket, tehát lehúzom róla ezt a médium motort, és először csak a nagyot hagyom meg, hogy megnézhessük közelebbről, hogy működik. Ez nem véletlenül ilyen laza, ez direkt így kellett hagyni, és még mindig nem a leglazábban van, mert elvileg 45 elemből kell összeépíteni, én 44-ből építettem, de szerintem ez így is megfelelő. Viszont a vezérmű láncot azt 35 pici elemből kellene felépíteni, de nagyon szorosnak találtam, és működés közben volt, hogy szétpattant, úgyhogy végül 36 elemből áll, és így szerintem megfelelően működik. Láthatjátok, hogy szépen forognak. Egyébként iszonyat hangos, de nekem nagyon tetszik a hangja. Ezt a kapcsolót, ezt két irányba el lehet elmozdítani. Látjátok, hogy változtatja a működés irányát. Remélem, hogy a hangom megfelelően hallatszik a motornak a zúgásától, de hát ezt csak így lehet egyszerűen bemutatni. Az elejét már láttátok elég részletesen, kicsit fordítok rajta, ugyanis ekkor tárul fel itt a hátsó rész, ugye magával, ahogy mondtam, a disztribútorral, gyújtáselosztóval, bocsánat, mindig az angolt használom, valamint egy picit így belátni hátul a feltöltő részbe is. Egyébként ez iszonyatosan vagány mechanikájú, nekem nagyon-nagyon tetszik. Így is nézzük meg egy kicsit működés közben. Látjátok, ez itt mozog, akkor itt belül is a feltöltő rész is körbe-körbe szépen forog. Brutális. Tehát most mondjátok, hogy nem kegyetlen jól néz ki, valamint szerintem a hangja is nagyon jó. És egy részt ugye nem néztünk még meg működés közben, pontosan a fenti szellőzőket, lehúzom a nagy motort, jöhet rá a kisebb, és igazából ugye ennek az a lényege, itt van a kis motorunk, és itt van ez a mechanika, itt láthatjátok, itt elől ezeket a szellőzőket, ez nyitja, hogy ez körbe-körbe forog. Annyi, hogy kicsit ujjal néha rá kell segíteni, ugyanis ez a sárga elem nem mindig megy vissza a helyére, de hát egye fene. Így lehajtva, így nyitja. És nyitódik. Meg elvileg vissza kellene esnie, hát én nem tudom, hogy mit nem csináltam. Jól átnéztem többször, de igazából a működését így is tök jól be lehet mutatni. Ez is ugyanúgy működik másik irányba is egyébként. A készletet egyébként Ronald Tivesnek köszönhetjük, ő volt a tervezője ennek a moknak. Az összeszerelési útmutatót egy Smudge Fedő nevű úriember készítette, aki szoros koprodukcióban működik együtt Ronalddal. Több mock szettje is van már, az NG Do It Yourself shopjában több is elérhető, valamint jelenleg is készültségi állapotban van nem egy műve. Követtem a Facebook oldalát, és zseniális a pali. Még egyetlen egy dolgot megemlítenék, hogy először megjártam, és azt hittem, hogy valamit csúnyán elszúrtam, ugyanis nem nagyon akar működni, és aztán kiderült, hogy a 6 vadi új Kodak elem, amit beletettem, az nem elegendő számára, nem szereti annyira a Kodak elemet, vagy gyengének ítélte meg a motor, úgyhogy 6 új varta elemet kellett belehelyeznem ahhoz, hogy így működhessen, úgyhogy megkönnyebbültem, hogy igazából nem én rontottam el a dolgot. Ezt csak azért mondom, hogy ha esetleg valaki megveszi, összerakja, akkor tudja, hogy minimum ilyen erősségű elem kell a meghajtásához. És még ez sem elegendő ahhoz, hogy a kettő motort szépen párhuzamosan hosszabb ideig meghajtsa. A készlet a videó készítésének pillanatában még akciós, $190 körül van, tehát most gyors fejszámolással ez olyan 65-70 ezer forint. De egyébként a teljes ára az, hogy jól tudom, $230, ami majdnem 85 ezer. Igen, nem olcsó, de szerintem egy iszonyatosan egyedi darab. Tehát, hogyha valaki szereti az autószerelést, vagy a motoroknak a mechanikáját, a V8-as motorokat, akkor szerintem ez majdnem egy kötelező darab számára. Iszonyatosan nehéz szerintem az összeépítési folyamata, tehát én sokszor megizzadtam, sokszor megszenvedtem,
de élveztem. Voltak olyan részek, amikhez alig fértem hozzá. Az összeszerelésre nagyon oda kell figyelni, ugyanis vannak olyan lépések, amik szinte visszafordíthatatlanok, hogyha elrontod, nem nagyon lehet utána javítani, teljeset szét kell szinte bontani. Hivatalosan ugye 8 év felett ajánlott a weboldal szerint, ha jól tudom, a dobozán már 16 plusz van, én inkább a 16 pluszt tartom megfelelőnek. Ha valaki mégis vásárlásra adná a fejét esetleg, a videó leírásában megtalálja a linket a termékhez, valamint van hozzá egy 10%-os kedvezménykódom is, semminél azért ez is több, egy 80 000 forintnál azért egy 8 000 forinttal kevesebb, de még a 70-nél is 7000-rel, tehát ennyit tudok felajánlani nektek. Ha tetszett ez a kis bemutató videó, akkor iratkozzatok fel, légy szíves a csatornára itt lent, dobjatok rá egy lájkot, kapcsoljátok be az értesítéseket, ismerőseiteknek is mutassátok meg, ha van olyan esetleg az ismertségi körötökben, aki szereti a motorokat, autókat, akkor ez igazi ínyesség lehet számára. Iszonyatosan élveztem ezt a projektet, ez tartott eddig a leghosszabb ideig, ez volt a legkomplexebb, úgyhogy csak ismételni tudom magam. Köszönöm szépen, Engine Do It Yourself, és a következő termék is, amit kaptam tőlük, az is egy nagyon pöpec cucc, ugyanis egy mondhatni működő repülőgép hajtóműnek a kicsinyített verzióját is összerakhatom majd. Köszönöm, hogy velem tartotok, köszönöm, hogy egyre többen vagyunk, ez mind-mind pozitív visszajelzés nekem, hogy megéri ezzel foglalkozni. Mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok! Bocsi, nem lehet betelni vele.